Hey, mi a kőtyúk a nyóken a szobában? Lakik itt bent, lám, csak jó az Isten jótád, hogy fölvitted a Ken dolgát. Itt szaladgál, föl és alá, még a ládára is fölszáll. Láda eszébe jut, kotkodákol, s nem verik ki a szobából. Dehogy verik, mint a galambot etetik. Válogat a kender magban, a kis király sem él jobban. Ezért aztán tyúkanyó hát, jól megbecsülje Kend magát. Iparkodjék, ne legyen ám tojás szűkében az anyám. Morzsa kutyánk, hegyezd füled, hadd beszélek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jó légy morzsa, kedvet ne kapj a tyúk